Nyiss a boldogságra, napkirálya a Coca-Colával, mert a megszállott hősök köztünk élnek. És most következik ő felsége, a nap királya. A mai nap királya? Zelei Józsefnek hívják. Ő a világ békekerékpárosa. Ez az imádott férj 10 éve megszállottam, teker a békéért, és meg bejárta Európát, bejárta Amerikát, bejárta Ausztráliát, és viszi a magyarság hírét. Kerékpárral végigjárja, több ezer kilométert teker minden évben, és viszi ezt a béke üzenetet. Találkozik országvezetőkkel, egyszerű emberekkel, és van egy békekönyve, ami világhírű, és ebben bárki egy-két kedves sort írhat, amivel szimpatizál a békével. Add tovább a jót! További történetek a coke.hu-n.